Menj. Na, sziasztok gyerekek! Én Nicebi vagyok, és itt van az én videóm a Mesterencéről, ő pedig Márk. Sziasztok. Na, szóval. És akkor kezdődjön az a videó. Pillanat, mindjárt ráfókuszálok. Csak először Márk beállítja, hogy hogyan is lenne jó a nézet. Már így jó? YOLO? YOLO! Már csak akkor így teszem. Így is látják. Kedves nézők. Jaj, én nekem Ez is a póz, ez nem tetszik nekem. Hát bocs. Na gyerekek! Én skimobozni fogunk. És nem Skype PvP-zni. Bocsánat. Gyerekek. Hát én nekem ez csak skimob lesz. Persze, én meg szenvedjek a izével. Hát sajnálom, én is szenvedtem vele. Majdnem 8 percig kell tartanom azt a különbséget. Először is síjunk le egy kit felderítót. Egy kit felderítőt. Mi az, hogy nem jó? Kit felderító. Annyi vagy. Sőt, egy kit kezdó. Tanuljam ma meg baszni. Ne beszélj így, Isten. És mint látjátok, én egy Jamie-szettes vagyok, de hát féltem a Jamie-szettemet, és ezért én Virtus-ban jobban szeretem. Mondjuk azért Márknak is meg kéne valahogy csinálni, hogy őnek is kényelmes legyen. Nagy jó. Jobb. Nem. Várjál, kell valamit keresnem. Egy ilyen támasztó szerkezet az. Várj már!